mondjuk hamar kiderült, hogy nem vagyok alkalmas nagy politikai játékot játszani. Az előválasztáson is többször kerültem olyan helyzetbe, ami bebizonyította, hogy még egy tisztességes embernél, és most nem megbánta természetesen senkit ebben a dologban, ha mi megegyezünk valamiben, megbeszélünk valamit, akkor az úgy van. Na most politikában ilyen nincs. Akkor köszöntök mindenkit, most dr. Bozsodik Róberttel, Bátaszék polgármesterével fogok beszélgetni. Múltról, jelenről, jövőről, úgyhogy köszönöm, hogy erre most sort keríthetünk. Minden portré a családdal, a családi háttérrel kezdődik. Én elolvastam, meghallgattam különböző interjúit, amiben ugye büszkén vallotta, hogy munkás családból származik, úgyhogy ebben nem mennék különösebben bele, abba inkább, hogy mit adott ez önnek, hogy egy ilyen háttérből érkezett, és milyen benyomások érték, ami mondjuk a vízügyi irányba, aztán a jegyzői irányba indította el, tehát mik ezek a behatások, amik erre ösztökélték? Azt gondolom, hogy tényleg a munkás családban felnőni az azt jelenti, hogy az ember a munkabecsületét és annak az értékét talán jobban át tudja érezni. Ugye több helyen is elmondtam, hogy engem is és bátyámat is már fiatalkorban próbáltak rászorítani arra, hogy hát megtapasztaljuk, mi az a kétkezi munka. Diákként már az akkori lehetőségnek megfelelően 16 éves korunktól már nyáron dolgoztunk, én a TSZ-be, a bátyám a Filmipari Szövetkezetbe, és ott volt egy ilyen elhíresült mondás, amit én többször szoktam idézni. Ugye édesapám az könyves volt, és hát nyáron egy kőporozás az hajnalban, ilyen 4 órai időszakban kezdődött, és úgy 9-re be is fejeztük ugye a kánikula előtt, és hát őszintén szóval lógott az embernek füle-farka 10 évesen egy ilyen munka után, és akkor mondta édesapám, hogy na kisfiam, akkor most el lehet dönteni, hogy mi a könnyebb, a töltőtól vagy a malteros vödör. És valahogy ez úgy rögződött is. Érdekeltek a műszaki pálya, azért is a középiskola után nem ide a Bátaszéki gimnáziumba jöttem, hanem a Tóth Kálmán vízi középiskolába kezdtem el a tanulmányaimat, és én szerettem is ezt a szakmát. El is jutottam addig, hogy a középiskola után a Polák Mihály Műszaki Főiskolának a vízgazdálkodási intézetén végeztem, és vízügymérnökként kezdtem meg úgymond a felnőtt életemet. Szerettem ezt a szakmát, csak pont abban az időszakban csöppentem bele itt a 90-es évek elején, amikor ugye a szakmán belül is ilyen átalakulások voltak, ugye megszűntek az állami vállalatok, kezdtek alakulni az új gazdasági társaságok, és hát én jó céghez kerültem, jó kollégákkal, de akkor elvitt a futball. Azt lehet mondani, hiszen fiatal koromban azért aránylag jól ment a játék, ha szabad így fogalmazni, és akkor kaptam egy lehetőséget Bonyhádon, hogy MB3-ba futballozzak, és akkor úgy abba is maradt a vízügyi pálya. És onnan mindjárt el is kerültem egyébként a Honvédséghez, ott is még a futball által az akkori Kaposvári Honvéd MB3-as csapatában játszottam, és akkor vett egy érdekes fordulatot az életem, mert itt Bátaszéken az akkori hivatalnak a vezetője, dr. Bónyai József megkeresett, hogy hát mi a tervem a katonaság után, és felajánlotta, hogy jöjjek ide a Városházára dolgozni, és mondta, hogy ha van kedvem, akkor katonaság alatt kezdjem el az államigazgatási főiskolát. Ez így is történt, és egy ilyen huszárvágással a vízügyi üzemmérnöki műszaki pályáról átkerültem egy teljesen más területre, és megkezdtem a tanulmányaimat az államigazgatási főiskolán, és leszerelés után bekerültem a Bátaszéki polgármesteri hivatalba jegyzői referensként. Hát így történt gyakorlatilag a váltás, és azt gondolom, visszatérve az előző kérdésre, az alapkérdésre, hogy egy munkás családban felnőni tényleg azért volt talán annak idején szerencsés, hogy meg tudta az ember érezni, és meg tudta tanulni, hogy egy kétkezi munkával elért eredménybe mennyi energiát kell beletenni, és össze tudta hasonlítani azt, hogy ha esetleg ez egy szellemi munkával éri el, természetesen az sem könnyű,
de azért megint más azért mondjuk egy ilyen nyári időszakban talán egy hűvösebb irodában szellemi munkát végezni, mint kint adott esetben mondjuk betonozni. És ez a Bonyai féle kapcsolat, ez hogy jött létre? Mert egy 2008-as interjúban azt mondta, hogy nem volt kapcsolati tőkéje, ami könnyedén előre mozdította volna, de mégis már akkor mondta, hogy igazából neki köszönhetően kezdte el ezt a tanulmányt. Foci. Minden a foci körül forog Magyarországon, ma még talán komolyabban, mint ezelőtt 30 éve. Sport. Ugye, mint említettem, jól ment a futball, és a leszerelés után kettős céllal kértek meg, hogy jöjjek vissza Bátaszékre. Egyrészt, hogy lehetőséget tudtak adni, hogy közigazgatásban tudjak dolgozni, másrészt akkor MB3-as volt a bátaszéki futballcsapat, tehát itt még azért játékra is szükség volt, bár rövid ideig, mint egy évet játszottam, utána meg egészségi állapotom miatt abba kellett hagyjam egy időre a futballt, de a sport volt az egyetlen olyan kapcsolódási pont, ami megadta azt a lehetőséget, hogy egyáltalán bekerüljek a rendszerbe. Aha, értem. És utána azt hiszem, hogy Őcsénybe került, ahol nem sokáig volt, mert aztán visszatért Bátaszékre. Mi az ősélményei a jegyző létben? Ez egy érdekes szituáció volt. Ugye nagyon fiatalon kerültem be a közigazgatásba, és 1996-ban, visszaszámolva gyorsan, 27 éves voltam, amikor Őcsényben nyugdíjba készült az ottani jegyző, Toronyi Pista bácsinak hívták, egy nagyon nagy tekintélyű közigazgatási szakember volt. És az volt a szerencsém, hogy amikor itt Bátaszékre kerültem dolgozni, akkor volt egy úgynevezett jegyzői klub, egy ilyen szakmai klub, ahová több alkalommal Bonyai doktor engem küldött el, hogy szedjek föl szakmai információkat, építsek kapcsolatokat, és ott találkoztam Toronyi Pista bácsival, ott ismerkedtünk meg, több szakmai dologban tudtunk együtt dolgozni, mert készítettünk különböző prezentációkat a kollégák számára, és ő említette, hogy hát ő elmegy nyugdíjba, nem lenne kedvem megpályázni Őcsényben a jegyzői állást. Ha én nyerem el a pályázatot, akkor ő nagyon szívesen segít, hogy ne csak jegyzői referensként, hanem már hivatalvezetőként, jegyzőként tudjak dolgozni. Hát hezitáltam egy kicsit, de aztán végül is belevágtam, és ha jól emlékszem, 6 vagy 7 pályázó közül az akkori őcsényi képviselőtestület engem kért föl és választott meg a hivatal vezetésére, és egy 3-4 hónapig még Pista bácsival együtt dolgoztunk, tehát sokat tudtam tőle tanulni. És úgy, ahogy ön említi, hamar egy újabb nehéz döntés elé álltam, vagy kerültem, mert Bonyai doktor úgy döntött, hogy kiszáll a közigazgatásból. Ő akkor 1996-ban alapította meg az ügyvédi irodáját, ami jelen pillanatban is működik, és hogy a Bátaszék város képviselőtestülete is kiírta a jegyzői állásra a pályázatot, és nagyon sokat hezitáltam, hogy úgymond 27 évesen merjem-e bevállalni a hivatalnak az irányítását, hiszen alig 8 hónappal ezelőtt jöttem ki azon az ajtón, és hát azok a kollégák, akikkel együtt dolgoztam kvázi munkatársként, mondjuk visszamegyek, és hivatalvezetőként irányítanom kellene az ő munkájukat. De kaptam annyi bátorítást az akkori képviselőtestülettől és Bognár Jenőtől, az akkori polgármestertől, hogy benyújtottam a pályázatomat, és hát meglepetésemre engem neveztek ki az akkori városi hivatal élére. Hát föl kellett kötni a gatyát, hogy egy kicsit ilyen szlengesebben mondjam, hiszen sok olyan kollégával dolgoztam, akikkel, hogy említettem, ugye mi munkatársak voltunk, nem beszélve arról, hogy nekik volt 10-15-20 éves szakmai gyakorlatuk közigazgatásban, hát nekem még annyira azért nem voltak meg ezek. Tehát mindig egy pár lépés előttük kellett járni ahhoz, hogy ők is komolyan vegyenek engem, és hát valóban hivatalvezetőként tudjam ellátni a feladataimat. Azért ezek ilyen nagyon furcsa véletlen egybeesések, nem? Ahogy így minden egymás után következett, mint hogyha egyébként minden elfelé, vagy erre predesztinálta volna, hogy végül is ez legyen. Igen, ez nagyon érdekes.
Mindig szerettem egyébként a közéletbe benne lenni, tehát szerettem társaságba járni, talán még véleményem is volt az akkori közéletről, város dolgokról, és amikor belecsöppentem 94-be ebbe a rendszerbe, nagyon érdekelt az önkormányzati működés, és valóban véletlenek sorozata, hogy azért tényleg nagyon fiatalon, 27 évesen akkor én voltam a megye legfiatalabb városi jegyzője, talán még az országban is az elsők között lehettem, hogy megkaptam ezt a lehetőséget, de nagyon nagy kihívásnak éltem meg. Tehát nagyon-nagyon meg akartam felelni ennek a feladatnak. Hogy mondjam, egyfajta büszkeséggel is töltött el, hogy adott esetben mondjuk az akkori képviselőtestület azért alkalmasnak ítélt, hogy ezt a hivatalt el tudjam vezetni. És ezen elég sokáig is dolgozott benne. Igen, hát 96. december 14-éve kerültem vissza Bátaszékre, és egészen 2010, ha jól emlékszem, talán november 1-e környékéig vezettem a városnak a hivatalát. Szakmailag egy nagyon érdekes időszak volt, sok-sok olyan feladattal, kihívással, amivel magának a közigazgatásnak meg kellett birkóznia, hiszen azért ugye 90-es évek vége még azért jelentősen a közigazgatási átalakítás zajlott, még azért nem szilárdult meg az önkormányzati rendszer, még keresték, hogy igazán a feladatokat, hatásköröket hová kell telepíteni. Mi is ugye 95-ben lettünk város, igazán mi is ízlelgettük, hogy egy városi hivatalnak mik lehetnek a feladatai, de hát itt olyan dolgokat kellett megszervezni itt a 90-es évek végén, hogy akkor úgynevezett körzetközponttá váltunk, mint város, létre kellett hozni egy okmányirodát, létre kellett hozni egy gyámhivatalt, ami több településre kiterjedően, az építéshatóságot több településre kiterjedően. Tehát ebben voltak ilyen érdekes kihívások, és hát amellett ki kellett szolgálni a város képviselőtestületét, hiszen itt városfejlesztési feladatok voltak. Mindig szerencsésnek éreztem magam abból a szempontból, hogy mindig sikerült olyan kollégákat találni, itt a különböző pályázatok során, és jó érzéssel behozni őket a hivatal életbe, akik tudták segíteni az én munkámat, és tudták segíteni, hogy a hivatalnak a működése az mindig jó irányba mozdult, és mindig előrefelé. Tehát tényleg szerencsésnek vallhatom magam ilyen szempontból, és hát talán ennek is köszönhetem, hogy egy jó kollektívának lehettem, úgymond a hajós kapitánya, hogy 2007-ben címzetes főjegyzői címet is kaptam. Ugye ez az a fajta elismerés, amikor tartósan magas színvonalú szakmai munkát tud végezni az ember, viszont nem győzöm hangsúlyozni, hogy ez a cím azért nem teljes egészében az én érdemem, hiszen mögöttem mindig volt egy 20-25 fős csapat, aki segítette, hogy ezt az elismerést is megkaphassam. És azt gondolom, hogy azért ez egy stresszes munka. Ha jól emlékszem, ebben a 2008-as interjúban mondta azt is, hogy jó lenne, vagy elgondolkodott azon, hogy jó lenne egy olyan munka, ahol kevesebb főnöke van az embernek. Igen, a jegyzőség az egy nagyon érdekes helyzet, és egy nagyon érdekes feladat, hiszen a jegyzőnek, mint hivatalvezetőnek, bár úgy tűnik, hogy ő a főnök, de azért nagyon sok főnöke van, hiszen együtt kellett dolgozni egy képviselőtestülettel. Ugye az irányítási feladatokat a mindenkori polgármester látja el, szakmai szempontból együtt kellett dolgozni a felettes másodfokú szervekkel, akik adták az információkat, hogy hogyan kell megoldani, és hát még ott volt természetesen a lakosság. Azzal az édes teherrel, hogy ha az ember annak a településnek a hivatalát vezeti, ahol gyerekkorában, ahol gyerekeskedett és felnőtt, ugye ennek megvan a bája, olyan szempontból, hogy bejön az ügyfél, és kis túlzása megcsipkedi az arcomat, hogy Robikám, emlékszel, amikor még a térdemen lovagoltál, és utána jön a kérdésével és a kérésével, és hát itt kellett meghúzni azt a vonalat, ami sok esetben nehéz volt, hogy igen, adott esetben nagy tisztelettel voltam a város lakói iránt, de hát az én feladatomat azért a jog mentén kellett végrehajtani, és sokszor volt nehéz pillanat, amikor nemet kellett mondani, mert nem engedte meg a jogatta
keret, hogy itt bármilyen segítséget, még a legnagyobb jó indulattal is próbáljunk megadni. Tehát nem volt ez egy egyszerű feladat, de szerettem csinálni. Visszatérve erre a címzetes főjegyző dologra, hogyan ítélik meg egy jegyző munkáját, hogy az most jó vagy? Ez nagyon szakmai, gondolom, de nem kell annyira talán belemenni, de hogy azért mégis érdekelne, hogy mik azok a pontok, amiket ki kell pipálni adott esetben, hogy megkaphassa az ember ezt az elismerést. Hát itt is ugye két irányban kell megfelelni. Ugye jegyzőjegyben egyfajta kapcsolattartó a város működéséért felelős képviselőtestülettel. Ez is egy speciális feladat, hiszen a képviselőtestületek működése alapvetően a település menedzseléssel, a település fejlesztéssel kapcsolatosak. Tehát itt előkészítő feladat volt, hogyha a képviselőtestület megálmodott valamit, akkor ezt hogyan lehet olyan állapotba hozni, hogy ők előre egy jó döntést tudjanak hozni. Ha meghozták a döntést, a döntésüket végre kellett hajtani. Tehát egyrészt így mérték le a mi tevékenységünket, és elsősorban az én tevékenységemet, hogy képes vagyok-e úgy a csapatot, aki rám van bízva, úgy munkára bírni, hogy jó anyagokat készítsen elő a testületnek, hogy ő jó döntést tudjon hozni, és ha meghozták a jó döntést, akkor abból azt mi jól tudjuk-e végrehajtani hatékonyan a lakosság és a város fejlődése érdekében. Ez volt az egyik szegmens, és a másik, hogy ugye mi azért hatósági feladatokat is ellátunk. Elbírálunk kérelmeket, akkor ugye gyámhivatali eljárások voltak, építéshatósági eljárások voltak, adóigazgatási eljárások, hogy ebben mennyire vagyunk hatékonyak. Mennyire tudjuk betartani a jogszabályokat, azok a döntések, amiket meghozunk, azok adott esetben másodfokon is, tehát aki minket ellenőriz, megülnek, mind eljárásjogi, mind anyagi jogi szempontból. Tehát így mérték meg úgymond a mi teljesítményünket, és ez például a címzetes főjegyzői címnél ez abban nyilvánult meg, hogy a felterjesztésre a képviselőtestületnek volt lehetősége. Tehát ha a képviselőtestület alkalmasnak ítélte erre a címre a jegyzőt, mert úgy ítélte meg, hogy jó végzi a munkáját, akkor ezzel a döntése indult meg egy eljárás, aminek a végső döntéshozója természetesen a mindenkori miniszterelnök volt. De azért érdekelne, hogy milyen igazi nehézségek voltak, mert biztos voltak konfliktusok, viták, mik mentén alakultak ezek ki elsősorban, vagy mi az, amit így megosztanak? Konfliktusok alapvetően abban tudtak megjelenni, hogy a képviselőtestület szándéka és a szándéknak a végrehajthatósága az hogyan valósuljon meg. Ugyanis egy testületi döntés is a jog mesdjéje és a pénzügyi lehetőségek mesdjéje mentén lehetett megvalósítani, és ugye itt volt a felelőssége mindenkori jegyzőnek, mert ugye maguk a képviselők azok laikus emberek. Tehát ők szeretnének valamit, mert éppenséggel valami impulzus éri a lakosság részéről, és ezt szeretnék, hogyha meg lehetne valósítani. És itt kell megtalálni azt a kellő rugalmasságot, de még a jognak és az egyéb feltételeknek megfelelő előkészítést, hogy meg is lehessen valósítani, de meg is feleljünk az éppen aktuális jogszabályoknak. És hát igen, volt rá példa, hogy mondjuk ilyen esetben nemet kellett mondani. És azt kellett mondani, hogy ebben a formában ez nem megvalósítható, mert adott esetben ilyen és ilyen jogszabályi feltételeknek nem tudunk megfelelni. Ez óhatatlanul konfliktust jelent, mert hát adott esetben érezhette a mindenkori polgármester vagy a mindenkori képviselőtestület, hogy a hivatal mondjuk nem akarja végrehajtani az ő elképzelését, holott nem erről szólt a történet, csak ugye a mi felelősségünk ott volt, hogy minden elképzelésnek jogszerűnek kell lenni. Hát ebből akadtak konfliktusok a működésem során. 2010-ben próbáltam meg először a polgármesterkedést. Ez egyébként tényleg őszintén érdekel, hogy mi zajlik le ilyenkor az ember fejében, amikor elhatározza, hogy ő most már pedig városvezető kívánna lenni. Az ön fejében mik voltak, milyen indítatás volt? Ez egy érdekes időszak volt. Ugye az én működésem, és azt lehet mondani, hogy a hivatalvezetői kinevezésem azért Bognár Jenőhöz köthető, hiszen ő volt a településnek a polgármestere is, és alapvetően a rendszeren belül
ha valaki élvezi a polgármester bizalmát, akkor az általában élvezheti a képviselőtestület bizalmát is. Ez ezért így működik. És mi 96 és 2006 között, sőt, azt mondom, 2009-ig igen jó munkakapcsolatban voltunk polgármester úrral. És ugye 2009 környékén, hát nem az, hogy megromlott a viszonyunk, de ez a munkakapcsolat már nem vált, vagy nem volt annyira fejlődtlen. És ez arra volt visszavezethető, hogy polgármester úr 2006-ban jelezte, hogy ő ezt a ciklus végigcsinálja, és 2010 környékén ő letenni a lantot, eléri a nyugdíjkorhatárt, és akkor köszöni szépen, ő nem dolgozna. És hát mivel jól ismertük egymásnak a habitusát, felkészültségét, minden olyan dolgot, hogy alkalmas lehettek-e adott esetben egy ilyen feladat elvégzésére, ezért beszélgettünk arról, hogy ha ő letenné a polgármesterséget, akkor én szívesen pályáznék erre a feladatra. Hát 2009-ig ez adott esetben még így is úgy tűnt, hogy ez így is lesz, majd polgármester úgy döntött, hogy ő még egy ciklus végig szeretne csinálni. Viszont én is építgettem azt a dolgot, hogy legyen esélyem a 2010-es önkormányzati választásokon, tehát én is már próbáltam olyan kapcsolatokat építeni társadalmi szervezetek körében, hogy hát egy választást azért elő kell készíteni. És én már nem szerettem volna ebből kihátrálni. Valahogy úgy éreztem, hogy ha jól emlékszem, akkor 40 éves voltam, vagy 41 éves voltam, 41 2010-ben, hogy talán eljött az én időm, talán itt lenne az ideje egy fiatalításnak a város polgármesteri feladataiba, és belevágtam ebbe a feladatba. Egy kicsit olyan Don Quixote harc volt, mert úgy többen megkérdezték, hogy biztos meggondoltad, meg hát semmi esélyed, meg stb. Ehhez képest mondjuk egy igen szoros eredmény volt, egy 61 szavazatnyi különbséggel maradtam alul, de hát az abban a pillanatban, hogy kimondták a választásnak az eredményét, borítékolható volt, hogy az én közigazgatási pályán Bátaszéken be fog fejeződni nagyon rövid időn belül, és ez be is következett, hiszen néhány héttel később már nem én voltam a hivatalnak a vezetője. És azt hogy éltem meg? Hát igen, ez egy érdekes dolog. Én utólag azt mondanám, hogy aránylag jól, bár nem feltétlen. Nem a csalódottság, bár ez is talán kicsit benne volt, mert akkor még politikai szempontból, most sem vagyok olyan de rutinos, de akkor még rutintalanabb voltam. Talán kevesen emlékeznek rá, hogy 4-en voltunk akkor polgármester jelöltek a 2010-es választáson. Volt akkor még 2 jelölt, egy LMP-s és egy akkori, talán Miépes, azt hiszem Miépes jelölt. És ha akkor sikerül egyfajta politikai alkut kötnem a 2 jelölttel, akik egyébként összességében mintegy 300 szavazatot kaptak ketten, lehet, hogy nem is érték el a 300-at, nem érték el a 300-at, talán 200-at, akkor lehet, hogy 2010-ben már én vagyok a városnak a polgármestere. 2010-ben az országgyűlési választáson az LMP egy nagyon nagyot futott, gyakorlatilag semmiből 8%-os parlamenti párt lett, és az akkori megyei vezetők, meg itt a városban LMP-sek azt gondolták, hogy ezt rögtön át lehet ültetni egy helyhatósági választásra. Nagyon nagy kudarc volt egyébként a jelöltjük részéről, viszont arra pont elegendő volt, hogy mintegy 150 szavazatot talán elvett tőlem. Amikor egy választáson indul az ember, azért az bele kell kalkulálja, hogy egy választás az nem hitbizomány. Tehát nem jelenti azt, hogy én indultam, és akkor meg is nyerem a választást, tehát akkor következményekkel számolni kell. Én is számoltam, de ettől függetlenül megviselt engem is a választási kudarc, hiszen ott rövid időn belül hát azok a barátok, akik jegyzőként barátok voltak, azok
közül jó néhányan már az utcán sem nagyon akartak köszönni. Ezt úgy nehéz volt helyre tenni. Az volt a szerencsém, hogy gyorsan bonyolódtak gyakorlatilag ebben az időszakban az események, és néhány hét alatt egy új munkahelyre kerültem át, teljesen más területre, és az úgy le is foglalt teljes egészében, hogy ott is meg kell felelni, és azonnal bele kell ugrani, és az ottani elvárásokat kell teljesíteni. Így nem volt nagyon időm nyalogatni a választásból adódó sebeimet. Ugye Vaskútra került, ott volt 2014-ig talán, és ez az időszak azért gondolom, hogy sok mindent tanított is önnek, és 14-ben végül eljött az ideje. Mi kellett ahhoz emberileg, hogy azt mondja, hogy már pedig én még egyszer megpróbálom az előző kudarc ellenére? Hát pont ez, hogy kudarc volt az előző. Pont, hogy ez kudarc, és néhány héttel később, vagy néhány hónappal később, vagy adott esetben néhány évvel később az ember higgadtan át tudta értékelni, hogy mit rontott el a választási kampányban. Sokkal több emberrel lett a 14-es választás előtt találkozni. Én azt gondoltam 2010-ben, hogy az a jegyzői tevékenység, amit én elvégeztem 10x éven keresztül Mátaszéken, az elegendő ez a dologhoz. De nem, tehát nem elég a feladat, és elvégzett feladat, és azt kell a személyes kapcsolat. És ugye 2014-ben én minden egyes egyesületet megkerestem, végigjártam, beszélgettem velük, megkérdeztem az ő véleményüket, mit szeretnének, hogy szeretnének, és egy olyan programmal álltam elő 2014-ben, ami kézzelfogható volt. És azóta is ezt látom, hogy alapvetően az emberek szeretik a kiszámíthatóságot, szeretik a kézzelfoghatóságot, szeretik azt, hogy elmondja az ember, hogy itt tartunk, ezt tudtam eddig csinálni, és innen ide szeretnék eljutni. És ha adjisten még sikerül is ezt ciklusról ciklusra beteljesíteni, akkor ezt abszolút pozitívan is értékelik. Tehát 14-ben igyekeztem úgy előkészíteni a választást, hogy minél szélesebb társadalmi elfogadottságom legyen, független attól, hogy 14-ben abszolút nem nekem állt az zászló. Tehát akkor megint néhányszor azt a pillantást kaptam, hogy ezt nem kéne, semmi esélye nincsen, hiszen az akkori polgármester ellenfelem a karrierjének a csúcsán volt. Helyettes államtitkár volt gyakorlatilag, tényleg egy olyan politikai befolyás állhatott mögötte, amire azt gondolhatták az emberek, hogy jó, hát akkor induljál, de nagyjából ez borítékolva van. És hát a bátaszékiek fölrúgták a papírformát. Igaz, hogy kisebb különbséggel, mint 2010-ben, mert ott 61 szavazattal kaptam ki, itt meg 32-3-mal nyertem, tehát ez még egy paraszthajszálnak sem volt nevezhető, de mindenki számára meglepetés volt a 14-es eredmény. Hát emlékszem is, hogy tényleg az volt az ember élménye, hogy jó, oké, de hát azért mégiscsak a tékozló fiú hazatér, ugye nagy országos politikából megjön, és akkor most végre sikerül majd. Én úgy emlékszem, hogy ott volt azért egy ballépése az ellenfelének, amikor behozta ezt a kormánypárti párbeszédet Bátaszékre, és nekem ott volt egy ilyen élményem, hogy akkor megfordult egy kicsit a dolog. Igen, nagyon jól látja. Sokan egyébként azt mondták, hogy ezt a választást nem én nyertem, hanem az ellenfelem vesztette el. Erre mindig azt szoktam mondani sportnyelven, hogy a győzelmet nem kell magyarázni. De valóban azt gondolom, hogy egy igen komoly politikai, taktikai hibát követett el a polgármester jelölt társam. Az a narratíva, amit ők képviseltek a 14-es választásban, az még a legvérmesebb kormánypárti szavazók számára is azt gondolom vállalhatatlan volt. Nekem meg talán sikerült megtartanom a higgadtságomat e tekintetben, és próbáltam, amit egyébként most is próbálok most már, amióta polgármester vagyok, a szakmaiságot képviselni ebben a dologban.
Én még mindig akkor is, és most is, és talán most egyre jobban, nem igazán politikusnak gondolom magam, inkább ilyen szakmapolitikát tudok képviselni, és szeretnék is képviselni itt Bátaszéken, és ezt tudtam talán 2014-ben is, és hát talán ennek is volt köszönhető, hogy akkor a megyében mindenki felkapta a fejét a bátaszéki választások eredményére. És hozzá kell tenni, hogy 2014-ben azért egy olyan képviselőtestületet is választott be a város lakossága, ami első pillanatban még úgymond a függetlenek többségét is hozta, egy nagyon rövid ideig, majd ugyan megbillent, és kvázi Fidesz-KDNP képviselők voltak többen, de személyiségükben olyan emberek voltak, akik abszolút várospolitikát képviseltek, és egy igen erős 5 esztendőt tudhattunk magunk mögött 14 és 19 között. Igen, emlékszem 19-ben talán az is volt az ön paksa métáján, hogy valami 90 akárhány százalékban közös megegyezéssel dolgoztak és hoztak meg mindenféle határozatokat. Erre a közbeszéd témára egy kicsit kitérnék, hogy ön hogy látja akár most ugye a legutóbbi választások után a bátaszéki közbeszédet, vagy akár országosan is beszélhetünk a közbeszédről, hogy milyen állapotban van, és ön mit tesz hozzá ehhez? Hát igen, tehát azt gondolom, a legdurvább kampány az 2014-ben zajlott, tehát az stílusában vitte a prímet az elmúlt időszakokban. A 19-es kampány az már nem volt ennyire durva, bár ott is a kormányzati narratíva az érezhető volt a választási kampányban. Ott is azért a 19-es választásnál azért pénz, paripa, fegyver mind a kormánypárti oldalon volt. Rossz nyelvek szerint igen durva számokban számolták a bátaszéki kampánynak a finanszírozását, és fel is vonultattak tényleg nagyon minden létező eszközt a választás során. A 24-es kampány egy kicsivel csendesebb volt, bár azt gondolom, hogy csak taktikailag volt váltás olyan tekintetben, hogy azok a szereplők, akik úgymond a főszerepet játszottak, na most az ő szájukban nem adtak olyan jellegű véleménynyilvánításnak nevezhető, vagy nem is tudom, hogyan fogalmazzak szófordulatokat, de megvoltak természetesen azok a hozzászólók, akik azért hozták a kötelezőt a kormányzati normatíva szempontjából. Bár úgy gondolom, hogy igazán a 24-es választást a kormánypárt most nem a választási kampányban, hanem nagyjából 19 és 23 között veszítette el, mert ebben az időszakban viszont olyan narratívával dolgoztak, amit nem felejtettek el a bátaszékiek. Ezen kéne változtatni, azt gondolom nekem is, bár lehet, hogy farkasvakságban szenvedek, de remélem nem. Tehát én igyekeztem gyakorlatilag a tárgyilagosság határain belül megfogalmazni a véleményemet, még akkor is, hogyha igen durva támadások értek engem, még BTK-t súroló kategóriákkal is úgymond illettek engem, hogy mit kezdek én a közpénzekkel. De azt gondolom, hogy a bátaszékiek azért itt mindenkit ismernek. Tehát itt nehéz olyan arcot mutatni kifelé, adott esetben magamról, hogy én vagyok a legszebb, legokosabb, legszerényebb, amikor itt élek, és mindenki tudja, hogy hát ez nem biztos, hogy igaz, főleg nem egy választási kampányban. És igaz, hogy néhány esetben nálam is elgurult a pöttyös, talán egy esetben egy kicsit túllőttem a célon, de talán sikerült korrigálnom az én kommunikációmban is, és igyekeztem tényleg a tárgyszerűségben maradni. Viszont egy esetben és egy posztomban azt gondolom, és ez nem helyi politikai szereplővel szemben fogalmazódott meg, nem rejtettem véka alá a véleményemet olyan tekintetben, hogy én hát 90
4 óta dolgozom a közigazgatásban, és az én kezemhez semmi nem tapad. Az én családom nem lett milliárdos, az én családomnak nem lettek semmifajta érdekeltségei ilyen-olyan gazdasági társaságban. Tehát velem kapcsolatban olyan kritikákat megfogalmazni, hogy én öncélú vagyok, és én gyakorlatilag csak a saját érdekeimet nézem, ezt nem tudtam eltűrni, és a következő időszakban sem fogom. Azért voltak itt gerébburfizások, összenő, ami összetartozik, ilyenek. Igen. Tehát nagyon nehezen viseltem egy képviselőtársnak a lépésváltását, ami 2002-ben következett be, aminek alapvetően az ő elmondása alapján én voltam a kiváltója, azzal, hogy előválasztáson indultam, és adott esetben megfogalmaztam véleményemet azzal kapcsolatban, hogy szerintem a település ki tudná jobban képviselni mondjuk országgyűlési képviselői feladatellátásban. És hát én ezt nem rejtettem véka alá, hogy azt gondolom, hogy valaki elnyer egy tisztséget valamilyen kör támogatásával, vagy valamilyen csoporthoz való támogatással, nevezetesen például független képviselőjelöltként, az 2 évvel később nem mondhatja azt, hogy innentől kezdve a zöldekhez tartozom. Mert azok az emberek, akik rászavaztak, azért szavaztak rá, mert ő a függetlenek képviselőjeként kívánta a helyi közéletben, vagy kívánta a helyi közéletben részt venni. Ezt én úgy el is mondtam neki, és hát valóban született egy írás, ami egy kicsit a Pál utcai fiúkra hajazott. Ezek szerint sokan megértették az áthallását ennek a dolognak. És igen, az utóbbi hónapokban vagy heteknek is volt egy olyan eseménye, ami számomra megint csak nem volt elfogadható, hiszen ha én valakivel megegyezek valamilyen kérdésben, tájékoztatom, elmondom, hogy annak a döntésnek mik az előzményei, miért jutottunk erre a következtetésre, és azért javasoljuk ezt a döntést, hogy mert szerintünk ez a város, és az a valaki azt mondja, hogy igen, megértettem, és ezt tudom támogatni, és 2 nappal később homlok egyenes más gombot nyom, az számomra nem elfogadható, és onnantól kezdve joggal feltételezhetem, hogy olyan befolyás alá került, ami Bátaszéken nem gondolnám, hogy ennek teret kéne engedni. Jó, említette az előválasztást. Ez is milyen indítatásból történt? Ugye előtte azért megválasztották meg polgármesternek, elég nagy arányú győzelem volt az, és akkor előválasztás, ez hogyan alakult? Igen, ez is egy érdekes kérdés volt, sokat örülöttem rajta, hogy egyrészt hogyan fogják fogadni a bátaszékiek. Pont azért, mert amit ön is említett, hogy az önkormányzati választás, vagy az önkormányzati rendszer óta ilyen magas számmal még nem választottak meg polgármestert, mint engem 2019-ben. Hogy mikor tudok én a településemnek jobban segíteni, és tényleg ez motivált engem. Nem szenvedek én rankorságba, tehát sokan mondták, hogy hát persze, mert magas polcra szeretnek kerülni. Nem erről szólt a történet, hogy mikor tudom segíteni a településemet. Mert láttam gyakorlatilag, hogy 14 és 19, és illetve 21 között nekünk 3-szor annyi energiával kellett dolgozni, hogy a városunk 1-ről 2-re jusson. És ebben láttam némi olyan munkálkodást is, ami mondjuk fölöttünk egy politikai szinten lévő szereplők részéről fogalmazódott meg. Hogy tudok esetleg olyan feladatot ellátni, amivel mondjuk a városunk fejlődését esetleg egy szinttel följebről tudom segíteni. Alapvetően tényleg ez volt a motivációnak a lényege. Mondjuk hamar kiderült, hogy nem vagyok alkalmas nagy politikai játékot játszani. Az előválasztáson is többször kerültem olyan helyzetbe, ami bebizonyította, hogy még egy tisztességes embernél, és most nem megbánta természetesen senkit ebben a dologban, ha mi megegyezünk valamiben, megbeszélünk valamit, akkor az úgy van. Na most politikában ilyen nincs. Politikában nincs, és az előválasztás során is
számtalan olyan egyesség és alkú között született politikai pártok között, aminek mondjuk én voltam a szereplője, hogy adott esetben ez minél hatékonyabban tudjon menni, adott esetben minél szélesebb párt támogatottsággal tudjak részt venni mondjuk az előválasztásban. Aztán fölálltunk az asztaltól, és 2 perc múlva már nem is volt igaz a történet. Az előválasztásban lévő pártok is belekényszerítettek bennünket ebbe a dologba, hogy hát abból a palettából neked mindenképpen választanod kellett, hogy kivel szeretnél. Úgy, hogy alapvetően a pártok már egyébként letárgyalták azt, hogy adott esetben az egyes jelöltek közül ki az, akit szívesen fogadnának. Tehát úgy nagyjából ez ilyen irányított választás volt, hogy kvázi nekem felajánlották, hogy választhatok, hogy vagy a DK, vagy a Jobbik. Ott választom adott esetben, hogyha nyerek a választáson, és adott esetben bekerültek a parlamentbe, hogy melyiknek a frakciójába akarok beülni. Na most mondhatnám azt, hogy a 2 rossz közül a kevésbé rosszat választottam, bár hozzáteszem, hogy bár a Jobbik politikájával nem nagyon tudok én sok tekintetben egyetérteni, viszont ilyen korrekt emberekkel még nem dolgoztam. Tehát ott, ha megígérték, hogy ez ekkor kampányfotózás, akkor kampányfotózás volt, a teljes tábból fölvonultak, és profi módon végezték, ha kampányfilmforgatás volt, akkor ott. Arra jó volt az előválasztás, hogy sok érdekes emberrel találkoztam, adott esetben a Jobbik politikusai között. Ugye néhány héttel ezelőtt Rónai professzor is idejött Bátaszékre, és tudtam vele néhány mondatot beszélni, de találkoztam más magasabb rangú, tehát közéletben elismert politikusokkal innen, amonnal. Erre mindenképpen jó volt, sok embert megismertem, és őszintén szóval még most is tudok ebből a dologból tőkét kovácsolni, hiszen azért például a Jobbiknak az egyik jelöltje az a Steinmetz Ádám, aki gyakorlatilag ugye a vízlabda olimpiai bajnok. És az Ádámmal nem azt mondom, hogy baráti viszonyban vagyunk, de ha fölhívom, akkor fölveszi a telefont. És ez mondjuk egy abszolút pozitív dolog. Tehát volt ennek pozitív része is. Egy kicsit örülök annak, hogy az előválasztás során ez az én személyemet tekintve be is fejeződött. Hiszen azért az előválasztáson nem szerepeltem túl erősen. Ez pont annak volt köszönhető, hogy az egyik politikai szervezet, aki egyébként nekem adta a politikai logóját és kifelé a támogatottságát, az teljes mellszélességgel az előválasztási ellenfelemet támogatta háttérben, és a tagjait arra mozgósította, hogy rászavazzanak az előválasztáson. Ez ki is derült a választási számadatokból nagyon-nagyon markánsan. Viszont én arra vállalkoztam az előválasztás során, és ezt 2022-es választási végig is vittem, hogy próbáljam adott esetben a körzetünkben a változást elérni. Nem sikerült, ugye nagyon-nagyon markánsan az országgyűlési képviselő úr megnyerte a választást. Egy országos politikai hangulatnak köszönhetően nem gondolnám, hogy a választókerületi teljesítményének elsősorban. De azt gondolom, hogy ekkor el is döntöttem, hogy hát ennyi volt az én operett szerepem az országos politikában. Én megmaradok a következő időszakokban is, amíg lehetőséget kapok Bátaszéken polgármesteri feladatellátásban, és itt próbálom segíteni a településemet, ahogyan csak tudom. Akkor nincsen már országos politikai ambíció. Nem szeretnék én ebben részt venni. Ugye itt most 2026 hamar itt lesz, amikor újra országgyűlési választások lesznek, és ugye a magyar közéletben ugye van egy érdekes hangulat jelen pillanatban. Itt már többen fogalmaztak meg olyan gondolatokat, hogy hát akkor most kellene. Nem, én köszönöm szépen. Én azt gondolom, hogy a bátaszékiek a 24-es önkormányzati választáson ismételten letették a nevem mellé a garast, hiszen nem, hogy csökkent volna, hanem néhány szavazattal nőtt a támogatottságom
2019-hez képest, és ezt én nagyon-nagyon pozitívan élem meg, és nagyon hálás vagyok érte. Jelezte a település, hogy rám itt számít, akkor én azt gondolom, hogy nekem ez lesz a következő 5 évben a feladatom, hogy itt a legjobb tudásom szerint próbáljam majd a települést segíteni. Hát meg ugye azért a képviselőtestület összetétele is nagyban változott. Ez minek köszönhető? Ez a 19-23 közötti munkának, amit említett? Vagy mert mintha lenne egy olyan jellegzetessége itt a bátaszéki választásoknak, hogy a bátaszékiek a megszokottat választják. Ugye Bognár Jenő volt polgármester urat, és nagyon sokat támogatták. Aztán, amikor ő már nem indult, akkor ugye 2 új arc került be, és onnantól kezdve meg ön az, aki folyamatosan tarol, de a képviselőtestületben is azért voltak állandó tagok, akik most már nincsenek. Hát remélem, hogy nem a megszokás, mert akkor az régen rossz. Én azt gondolom, hogy a következetesség, amit néhány perccel ezelőtt mondtam, hogy a bátaszékiek számára fontos az, hogy ami elhangzik egy választási kampányban ígéretként, az teljesítésre is kerüljön, mondjuk a ciklusnak a végére a lehető legtöbb része. És ugye szerintem ezt láthatták a mi munkánkban 2014 és 2019 között is, hogy ígértem valamit, és a képviselőtársakkal együtt sikerült meg is valósítani. Meg hát azokkal a kollégákkal, akik a rendszeren belül velünk működnek, mert azért mi fölépítettünk egy működőképes rendszert. Ugye 19-ben is, most pontos számra nem emlékszem, de mintha 51 pontban határoztuk volna meg, hogy mit szeretnénk megvalósítani egészen 2024-ig, és ebből 45-öt tudtunk teljesíteni. Tehát azt gondolom, hogy ilyen szempontból a bátaszékiek értékelték azt a munkát, amit elvégeztünk, és értékelték, hogy mi következetesen próbáljuk képviselni azt, amire vállalkozunk, és ehhez tudtunk most 2024-ben egy olyan képviselői csoporttal mellé állni ennek a feladat mellé, amiben egyébként szerintem értékelték, és talán szavazatokból is látszik, hogy azokat az embereket szavazták be, akik hosszú évek óta higgadt várospolitikát tudnak folytatni, és mellé oda szavaztak még olyan képviselőket, akik adott esetben már egyfajta váltásra is, és generációváltásra is képesek, hiszen azért valljuk be őszintén, hogy a mi képviselőtestületünknek az átlag életkora azért mi vagyunk 55 évesek, és azért talán 2-en vannak nálunk fiatalabbak, tehát aránylag idős, tehát itt a ciklus végére 29-re egy generációváltást is majd elő kell készíteni. A kiszámíthatóság mindenképpen fontos a bátaszékieknek, ez nekem meggyőződésem, és hát ez meg is jelent most a 24-es választási eredményben. Mindenképpen azon leszünk a képviselő társaimmal, hogy azokat az ígéreteket, amit 24-ben megfogalmaztunk, azt szeretnénk maradéktalanul megvalósítani. Ami rajtunk múlik itt helyben, azt gondolom, abban nem lesz hiány. Hát vannak azért dolgok, amelyek nem rajtunk múlnak, hiszen azért látjuk, hogy az országos politika hogy alakul, látjuk, hogy az államháztartás hogy alakul, tehát itt azért vannak olyan tényezők, amelyeket mi nem tudunk átugrani és megkerülni, de ami rajtunk múlik, azt mi szeretnénk megvalósítani. Nagyon-nagyon fontos számunkra, hogy megpróbáljuk a köznyugalmat egy kicsit visszahozni. Bízom benne, hogy a választás felfokozott hangulata ez szépen lassan itt nyár végére majd lecseng, és mindenki megemészti a választásnak az eredményét, és mindenki a tudása, képessége, kapcsolatrendszer alapján beáll abba a sorba, hogy ezt a kis települést tudjuk továbbiakban is fejleszteni. Remélem, bár ebben vannak némi kételjeim, de próbáljunk pozitívan gondolkodni, és előre nézni ebbe a dologba. Szeretnénk, ha a civil szervezeteink életében is visszaállna egy kicsit a békesség, mert ott is érzünk némi kis feszültséget, hiszen a politika azért beszűrődött a civil szervezeteknek az életébe is. Tehát itt is jó lenne, hogyha sikerülne
azt a közös célt ismételten megtalálni, ami közös cél az a Bátaszék. Ha ezt sikerül végigvinni, akkor azt gondolom, hogy nyugodtabb, kiegyensúlyozottabb várospolitikát fogunk tudni folytatni. És hát igen, meg kell kezdenünk gyakorlatilag nekünk is egy fiatalítást. Említettem, hogy mi még abban a szerencsés helyzetben vagyunk, hogy 60 alatt vagyunk, de ugye a ciklus végére azért mi is verni fogjuk a 60-as számot, jó néhányan, és a képviselőtársak közül többen a 70 fölött lesznek, akik egyébként már most jelezték, hogy köszönjük szépen, ők ezt a ciklust, ha egészségük és tudásuk engedi, akkor végigviszik, és akkor ők kiszállnak. Tehát föl kellene építeni egy újabb generációt, akik, ha úgy döntenek a város polgárai, akkor mindjárt adott esetben lehet, hogy meg is kapják a marsalbotot, de ha nem, akkor legalább velünk együtt adott esetben, velünk együttműködve egy 5 évet még esetleg a 29 és 34 között végigcsinálva beépülni a városnak az életébe, és akkor utána át tudják majd venni a városnak az irányítását. Nem lesz egy egyszerű feladat, mert az ön vagy az önnél egy kicsit idősebb korosztály kicsit elfordult a politikától. Azt látom, hogy vagy valaki nagyon benne van a politikában, és akkor foggal körömmel leüti a cölöpöt valami mellé, és akkor azt tolja, vagy nagyon nem foglalkozik vele. Viszont azt gondolom, meg kéne találni a köztes állapotot egy ekkora nagyságú településen, ami egy kicsit kapcsolatban van az országos politikával, hiszen azzal kell egy kis kapcsolatot tartani, ahhoz, hogy a működőképesség és az a fejlődésnek a lehetősége meglegyen, de inkább várospolitikát kell folytatni, az itt élő emberek igényeit kell ismerni, az embereket kell ismerni, rá kell érezni, hogy mire van szükségük, mit szeretnének a kis városkájukba. Hát ehhez kell nekünk most találni majd a következő 5 évben 3, 4, 5, 6, 8, 10 olyan fiatal generációhoz tartozó lokálpatriótát, aki adott esetben a következő évekre, évtizedekre a város irányításába is hajlandó beszállni. Akkor azért van munka bőven, most elvileg azért talán a képviselőtestület összetétele okán nyugodtabb, együttműködőbb munka lehet itt a következő 5 évben, úgyhogy én nagyon szépen köszönöm, hogy megtisztelt bennünket. Én köszönöm a lehetőséget, hogy beszélgethettünk. Köszönöm. Jó. Köszönöm. Jó. Menni fog ez.